Hello, sziasztok! Én Nandi vagyok, és most a Survivor harmadik részén fogjuk felvenni. És itt ez csak 5 vagy 7 perces lesz most, ez a videó. De persze majd, ha megjavul a vagyis majd lesz másik felvevő programom, megvágó programom, akkor majd lesz több is. Ugye ezt már többször is mondtam, ha jól emlékszem. Most a padlón szeretnék ügyeskedni. Először itt rakjuk be, és akkor hát eddig nem volt olyan sok videó, vagyis mostanában nem volt olyan sok videó, de majd lesz. Ez most csak úgy eszembe jutott, hogy videózni kéne, és akkor hát Survivor-ezzünk. Nézzük, csak a sütőt bányászni kéne, de nem nagyon szeretek bányászni. Ha az igazat megvalva, de mindegy. Majd bányászok, és akkor mit akartam mondani? Hát most így beszélni, meg építkezni kéne. Ezt a nagy fát is. Csinálok baltát, és akkor a nagy fa kivágása közben majd mondom, hogy miket akartam mondani. Hát igen. Szóval ezelőtti videóm volt egyik barátommal, és hát olyan is lesz, meg barátommal lesz Horse is, az egy lovas játék. Meg lesz még ilyesmik lesznek még, meg majd megpróbálok egy buszos játékot is, csak az nem mostanában lesz még, de majd megpróbálok azt is felvenni, minél többet, és akkor amíg egy pályát megcsinálok, addig lesz az a... Most ezt a fát kivágom, az pár perc, az biztos, de addig meg lesz még egy pár ilyen, nem is tudom, még valami videó, valami új ilyen, nem tudom, lehet, hogy lesz még, hogy hívják, olyan kutyusos játék, de nem csak olyan, hanem még lesz más is. És akkor vágjuk ezt a fácskát. Ezeket a fákat nem szeretem. Nézzük, még van egy kis idő. Még van pontosan 2 percünk. Nagyon nem. Mindjárt megkukkantom, hogy hány percnél tartunk most. És akkor igazán majd figyeljük az időt. Mert nehogy az nem akarom, hogy mindig az legyen a videóban, hogy megszakadt, mert nem lesz olyan, és akkor majd lesz mindenféle videó. Ja, meg lesz unatkozós videó is, amiben unatkozni fogok, bár azt még nem tudom, hogy fogom megoldani. De valamilyen unatkozós izét fogok csinálni, amikor nem tudom, mit vegyek fel, és valami unatkozósat játszok.
Estelik, vagy csak én látom, hogy itt még van egy fa. Eldőlt a fa. Robboltám. Eldőlt a robboltám. Na jó, ezt most szerintem már menjünk le. Majd leesik a többi dolog. Mama, apő, a macska. Szedjük fel inni, és akkor menjünk be. Na, jaj, kizártam magam. Megnézem, hány percnél tartunk. És akkor 6 perc, oké. Jó, hát lassan befejezzük 2 perc múlva, vagy 3. Nem is tudom. Hát, hogy még mit csináljak, építkezni kéne, de hát talán még építkezek. Még belefér az időmbe, még van addig 3 perc. 9 perckor köszönök, és 9 perces lesz ez a videó. Facsemetéből szórok le párat. És telik még. Így. Úgy. Így. Így. Azt egyelőre jó. Szépen megszórva a facsemeték. És akkor nézzük. Mi a chest. Van őrök. És akkor ennyit megcsinálok. Jó, de sok. Jó. Ajaj. Nézzük csak. És elég. Vaj. Hát nem tudom. 7 percnél tartunk, már mindjárt 8. Hát akkor már mindjárt már nem kezdek el nagyon építkezni, hanem bemaradok a házba. És majd eldöntjük, hogy miről beszélünk addig a házban. Szerintem most már estelik. És jól tudom. Igen. És a háttérzajért elnézést kérek. Bocsánat. És hát megnézzük, hogy most mennyi a perc. Jó, akkor szerintem most már elköszönök. Szerintem most sziasztok! Ennyi lenne ez a Survivor sorozat 3. rész. Sziasztok!